Úszik már minden, Liza! Vedd őket! Nem kell semmit csinálni. Jó. Lizácskám, hová mész? Liza, menjél vissza. Nagyon. Ne ösd a hajára. Árminka, légy szíves. Gyerekek, Liza, Ármin, szépen játszatok. Egy locsolókannán. Játékok! Répa van benne? Répa benne. Te nem víz, egy répa. Stumpf Ármin és Horváth Liza pancsilása Esztergomba. Nem jó! Az lesz a tiéd! Nem jó, mama! Miért nem jó? Ez az a enyém! Nem, az a tiéd! Nem az a tiéd! Nem, az a tiéd! Az a tiéd! Na akkor átestek, mindjárt nagyot estek mind a ketten. Na gyerekek, ott van a Akkor másik. befejezitek a fürdőzést. Na, ki győz? Valamelyik esik egy nagyot. Lizácska, ne menjél ki. Maradjál ott, jó? A kövön elesel. Liza, Árminka, előbb még jó volt neked is a kicsi, most akkor egyik őtöknek legyen. Ki az okosabb? Ki az okosabb? Várjál, hozok egy másikat, Árminka. Hozok neked egy másikat, jó? Árminka, jó? Az a enyém! Jó. Majd mindjárt megvádad. ennyi, Ármin. Hát a haját nem szabad. Ne csináljátok. Gyerekek, azért ennyire nem kéne durvulni. De nem. Azért néni hoz nekem másikat. Isten hozja ki a másikat a fotót. Az nagy lesz, az is, gondolom. Jó, na. Ennyi mi hószik, ó, neked. Fotót. Ármin, te csinálsz? Hát úgy csináljuk a lánykákat. Jó, jó. Úgy csináljuk a barátokat. Ne csod ki. Vízi pisztoly. Nagyon fel. Ennyi, gyerekek. Puskát. Nem. Vízi puskát. Azt a két. Vízi puskát. Ne! Gyerekek, sírás lesz a vége. Nem, semmi. Maga, így. Liza, a fal! Liza, hát a falat végiglocsolát. Nézzétek meg, mennyi víz kimegy.
Liza, kiveszi! Na elég. Gyerekek, már én is úszok a vízbe, meg minden. Mindenki. Liza, nem. Liza! Ezt nem csináljuk. Liza, kilocsoljátok, akkor nem lesz a medencében víz. Várjál még, meg kijöntöm belőle, jó? Ez a virágokra, meg van benne virágok. Az a enyém! Nem mindegyik a tiéd. Ez a enyém lesz. Enyém lesz. Ugye még ott a meglocsolnak, jó? De kilocsolni nem lehet. Se a falra, se a konyhaablakra. Mama, miért versel a vízeket? Mert versel a kelkeket el. Minden elsikodik a víz. Az enyém! Szerintem ennyi elég lesz. Edith kezdte. Ennyi elég lesz, mert már elé álltam.